Sziasztok! Ma van 2026. június 25. csütörtök. Ma is meleg van, nagyon nagy hőség van. 2 napja nem videóztam. Most úgy éreztem, hogy itt van a lehetőség és az alkalom is egyben. Nagyon nehéz mindig elkezdenem. Nagyon sok minden történt. Most nem is tudom, hogy kezdem, igen, de ha majd elkezdem, utána majd belejövök. Ha látom magamat, akkor sokkal jobban tudok beszélni. Teljesen mindegy, hol látom magamat. Most belenézek a kamerába, akkor már jobban tudok beszélni. Fontos a látvány, hogy lásd magadat kívül is, mert belül tudod, hogy ki vagy, mások nem tudják, mert nekik még meg kell téged ismerni. Tudod? Én ismerem magamat, ti nem ismertek engem, van, aki egy kicsit jobban ismer, van, aki kevésbé, de ha látod magadat, és úgy beszélsz, akkor könnyebb megismertetni magadat másokkal. Erre gondoltam, és nem gondolkozom, nem szeretek erre gondolkozni, nem tudom, hogy ez valahol igaz, vagy nem. Mindegy. Na, az a lényeg, hogy mi az a sok jó, mivel kezdem? Na, kezdeném azzal, hogy nekem, nem mindegy, valamelyik napon megjött a Temu rendelés, Temus cuccok, ugye van már egy pár ilyen, videók is vannak róla, és csak még ti nem tudjátok, hogy milyen cuccok jöttek, a legfrissebb Temus rendelésemet be fogom majd nektek mutatni a következő videómba. Most nem érdekel engem, hogy mikor lesz kész a kaja, mert olyan meleg meg hőség van, senkinek nincs is étvágya igazából, meg betegek is, úgy a gyerekek betegek egyébként, már úgy, hogy Robikának tegnap előtt este kezdődött ilyen hányásos, hasmenéses valami, egész éjszaka hánt, tegnap már ma éjszaka nem hánt, hál' Istennek, jól van, viszont még az étvágya nem jött meg, de már nem hánt, de jó kitisztult a gyomra, kortyolgat, iszogat folyadékot, meg már próbálkozik enni is valamit, de nem szabad egyszerre sokat, adtam neki ott kekszet, meg mit tudom én, Robika, ugye Robikáról van szó. Macikának, azaz Tivikének pedig tegnap este láza volt, beadtam neki a lázcsillapítót, a Nurofent, ezt szoktam a gyerekeknek adni lázra. Nagyon-nagyon nem volt jól. Őnála nem volt hányás, de nagyon lázas volt. Beadtam neki, jobban lett, de ő se evett semmit. Tegnap nem ettek, egyszerűen nem. Bogi az egy picikét evett, Bogika, őnála meg a köhögés van. Ő neki meg az, ugye, hogy megy ilyen, nem légkondi, nem is ventilátor, hanem ilyen hűtős, nem tudom, hogy hívják, milyen hűti egy picit a levegőt, csak nem akarok oda menni, mert ott vannak a gyerekek, és én nem úgy szeretek most, hogy nem akarom megzavarni őket, hanem meg, hogy ők se zavarjanak meg engem a videózásba. Mindegy, az úgy ment, azt attól megfázott, nagyon köhög Bogi tőle, mert amúgy ilyen jó légkondi kéne, nem ezek a sok hülyesség van, és akkor egész éjszaka megy, pont rá, de ha meg nem megy, akkor meg lehet dögleni a melegtől, tehát sehogy se jó. Harangoznak, dél van, elmúlt. Robika megkockáztatta, hogy jó, mondja, hogy most reggel mondta, ugye olyan éhes már, mert nem evett tegnap semmit, aztán nagyon szereti a bundás kenyeret, hogy süssek. Sütöttem neki, de nem evett, egy harapás van benne, csak látjátok, nem bír még enni.
Tudom, nem ezzel kell elkezdeni, nem is ezzel kezdtem, mert ott van előtte ilyen keksz. Ilyet, mert valami legyen benne. De abból is evett egy kicsit, na mindenből egy kicsit. Na mindegy, csak kérte, megcsináltam, nem baj. Jött anyukám közbe, nagyon, hát most úgy megint a fizetés előtt áll a férjem, hogy én nem tudom mi van, megint nincsen pénz, anyukám besegített egy kicsit, hogy hozott tejet, meg ilyen szégyen, nem szégyen, de hát az anyukák azok mindig segítenek, amikor bajban vagyunk, úgyhogy már nagyon száraz kiflit ettem vajra még volt pénz tegnap, mindegy, hát ilyen életet élünk. Most ne kérdezzétek, hogy honnan van akkor egy anyos smink, meg mi, az megvan nekem, ezek megvannak, tehát ez nem, ez egy másik dolog, ez megvan. De ugye a mindennapi friss kenyérkifli, az mindig kell, értitek? Az mindig kell, na mindegy, igen, ki akartam nyitni a hűtőt. Mit mutassak? Hát most ugye úgy néz ki, mint a tele lenne. Anyukámhoz hozott otthonról magától, hozott kolbászkát. Nem kértem tőle. Na mindegy, vannak itt olyan dolgok, halljátok. Na és akkor, most azt hiszitek, hogy most itt vannak, ebben szerintetek mi van? Bár tészta van benne. Ez tegnap volt, ez tészta, ez itthon volt. Tegnap a férjem akart sajtos tejföles tésztát enni, kifőzte ezt a rengeteg tésztát, és itt kint hagyta. És evett egy tányérral, aztán kint hagyta. Én gondolom, hát nem menjen már kárba. Én azt hittem, visz még magával a munkába, de kint hagyta. De én gondolom, hogy már kárba menjen a tészta, beraktam a hűtőbe. De én nem akarok már tésztás ételt készíteni. Mindegy. Szóval én beraktam a hűtőbe, az eláll, de nem maradjon már kini. Na megmutatom, mi van rajtam. Na nézzétek, egy újat láttok rajtam felül, ez a top, ez bordó, ez új, ez a temus, ez most rendeltem, ezt a szép bordó topot. Ugyanilyen szép, ilyen, látjátok, ilyen kis bordamintás. Nekem nagyon tetszik, és felvettem ezt a régi szoknyát, és nagyon ez a kedvenc szoknám, úgyhogy ehhez jó, mert ebben meg ilyen boldó virágok vannak. Látod? Na és akkor ezt akartam most. Hát így vagyok most. Majd mutatom a következő videómban, felveszem egy ilyen egész fekete, ilyen fűzős, vagy nem tudom, hát ilyen ruhát akarok felvenni, vagyis van bennem, hogy ezt akarom nektek megmutatni, azt most rendeltem Temún. Hát ez jó, ez utcára nem való, de videózásra mehet. Azt fogom felvenni, és abban a ruhában szeretném majd bemutatni nektek, hogy mik jöttek a Temún, a gyerekeknek is természetesen, hogy kaptak dolgokat, amiket kértek, mert én úgy nem is tudnék rendelni, hogyha csak magamra gondolok. Tehát nekik is mindig, de magunkat is szeretni kell, és nem utolsó sorban. Akkor legyen ez az első videó. Nem, még pontos veszőt rakok, és elmondom nektek, hogy Hawaii csirkemelt akartam eredetileg, de olyat tudok majd csinálni, nem tudom mikor lesz kész. Csirke mellett tejföllel, sajttal a sütőbe, meg befűszerezve, és mindegy, kinyitottam, jó fűszeres, sajtos tejfölös csirkemell sütőbe lesz. Hawaii csirke mellett nem tudok csinálni, mert az ananász 1000 forint, nem volt rá pénz, így így összeszedtem, meg anyukám hozott a férjemnek 2 ilyen egész combot, neki majd külön, majd a legvégén majd sütök olyan fűszerrel, hogy ő akarja, a sütőben ilyen egész combokat, és akkor én akarok ilyen zöldséges rizst, mert láttam, van még ilyen mexikói keverékem, és akkor rizssel összekeverem. És a gyerekeknek meg vettem ki lángost, ott majd ez szépen ráér, vagy eszik, vagy nem, mindegy, valamit muszáj csinálni, mert, hogy mondjam,
De nem úgy a gyerekeknek, hanem Robika nem eszi azt, ami, vagy lehet nem eszik semmit, de akkor is megcsinálom. Tehát valami olyat meg kell csinálnom, ne legyen az, hogy nem tudok elé rakni semmit, ha eszik, hanem a keksz az ott van előtte, de akkor is csinálok valamit, amit ő is meg fog enni, vagy nem eszi meg, vagy megeszi. Én azt mondtam, hogy én ne legyen olyan sokat, vagy apránként, meg kekszet, de azért már tegnap egész nap nem evett, azért csak legyen valami, ha mégis jobban van, vagy valami, azt nem akarom, hogy éhen haljon. Na akkor innen folytatom, sziasztok!